Háromnapos teremlabdarúgó kupát szervezett az Ibrányi T-Fork Trans Kft. A Nyíregyházi Continental Arénában múlt héten. A szombati megnyitót egy gálamérkőzés követte, ahol a Magyar Parlament labdarúgó válogatottja a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei közéleti személyiségek csapata ellen lépett pályára. Sokan vagyunk ebben az országban, akik szeretjük a labdarúgást, szeretjük a sportot. Nem csak a labdarúgás, hanem akár bármely és más sportágokról is van szó, és igyekszünk is gyakorolni. Úgyhogy én magam nevében mondhatom, hogy az ember örömmel is tölti, amikor egy ilyen típusú meghívást kap, mert miközben a munkáját végzi, a közben az egészségére is odafigyelhet, és jó hangulatban. Egyébként olyan emberekkel, akikkel máskor különböző körülmények között találkozunk, jó hangulatban el tudunk tölteni egy délután. Nagyon fontos, hogy sok ilyen kezdeményezést legyen, mint ez a sportkupa. Minden ilyen kezdeményezés színesíti, gazdagítja a megyei sportéletet. A hazai csapatot a Megyei Diák Sport és Szabadidő Egyesület elnöke Baracsi Endre is erősítette. Úgy gondolom, hogy a színvonalát is megadja egy ilyen teremlabdarúgó bajnokságnak az, hogy a Magyar Parlament válogatottja és a megyei közéleti szereplők időt szakítottak arra, hogy itt legyenek. Azt hiszem, hogy ezért nagyon komoly jelentőséggel bír, és ez nem csak erre a teremtornára vonatkozik, hanem úgy gondolom, hogy a megye teljes sportéletére. Mert valóban a közéletben szereplők odafigyelnek arra, hogy adott településeken, amelyeket esetleg vezetnek, vagy mondjuk a megyei életében, valóban jelentősége és szerepe legyen a sportnak. És ebbe természetesen szervesen beletartozik a labdarúgás is, amely az egyik legnépszerűbb sport Magyarországon. Nem véletlenül. Úgyhogy bízunk benne, hogy ezzel is sikerül egy kicsit népszerítenünk a sportolást, és az meg egy külön bónusz, hogy mindenki nagyon jól érzi magát. A T-Fork Trans kispályás teremlabdarúgó tornát a névadó azért is szervezte, mert cégük egyik csapata tavaly megnyerte a Szuperkupát Nyíregyházán. Bár a tornát hagyományteremtő céllal rendezték, de az 1400 fős nézőközönség